mindegy, én így ejtem ki a nevét. Sziasztok, Matilda vagyok, és holnap indul a járatom, úgyhogy ez a Harry Potter hónap utolsó videója, ha nem számítjuk a vlogokat, amiket tervezek csinálni, és remélhetőleg meg is lesznek. És a mai videóban arra gondoltam, hogy találtam egy ilyen Harry Potter taget, úgyhogy most ennek a kérdéseit válaszolnám meg, és akkor ezzel is így lezárnám ezt a Harry Potter hónapot. Jó, ez így? Szóval akkor nézzük a kérdéseket. Kedvenc könyv. Az Azkabani fogoly, még mindig az a legjobb. Ezért volt nagyon jó, hogy a Harry Potter versenyen azt kellett megtanulni. Legkevésbé kedvenc könyv. A kérdez felelek videóban azt mondtam, hogy valahol ott az 5.-6. környékén, mert ott ugye van ez a kicsi ilyen várakoztató fázis, ugye, hogy még nem történik az az igazi izgalmas akció, szóval ott így van ez a várakozás benne, és az nekem személy szerint kicsit unalmas, de egyébként azok a könyvek is jók, szóval ott a 6. eleje az, ami kevésbé szeretek. Vagy azt szeretem a legkevésbé, de mindent szeretek, szóval. Ja. Kedvenc film. Szerintem nekem egyértelműen a 8. film a kedvencem, tehát a 7/2, tehát a Halál erekének 2. része. A döntők az Desplat zenéje, mert annyira jó zenét írt az utolsó filmhez, hogy az valami hihetetlen, tehát én azt a zenét meghallom, és attól kiráz a hideg, és elkezdek azonnal bőgni is. Szóval fantasztikus, és ezt köszönöm, hogy az a zene, az teremti meg így a legnagyobb hangulatot hozzá. Szóval tényleg nagyon-nagyon jó, és imádom, és komolyan kb. Ha tehetném, mindig azt hallgatnám. Legkevésbé kedvenc film. Hát ez egyértelműen a 6. cipőkötős jelenet, és így a 6. részben esküszöm olyan jelenetek vannak, hogy így miért? Erre miért költöttetek pénzt? Tehát jó az. A 6. filmnek konkrétan csak ezt az utolsó 30 percét szeretem szerintem, mert előtte vannak olyan dolgok, hogy így ezt nem kellett volna. Kedvenc idézet. Hát igazság szerint 2 idézet van a Harry Potterből, amit nagyon szeretek, de mindkettőt csak angolul tudom jelenleg. Szóval az egyik, amúgy ott van mind a kettő a falamon. Ja igen, nem, ezt tudom magyarul, ez a rossz úton jár az, aki álmokból épít várat és közben elfelejt élni. De egyébként igen, tudom, hogy rossz könyvcímet írtam alá, tehát, de azt már későn vettem észre. A másik kedvenc idézetem, ami csak a filmben van, mégpedig a 3. filmben, ez pedig a "Happiness can be found even in the darkest of times, if one only remembers to turn on the light." Ez a másik kedvencem, viszont ez csak a filmben van, és jelenleg nem jut eszembe, hogy van magyarul. Ez az idézet az Azkabani fogoly filmben van, mikor Dumbledore év elején a kis lelkesítő beszédét tartja. Kedvenc Weasley. Szerintem az én kedvenc Weasley Molly. Ő a legjobb Weasley szerintem. Kedvenc női karakter, talán Ginny. Ginnyt nagyon szeretem, mert a filmekből annyira nem jön át például, hogy ő ilyen kemény lány, de a könyvekben viszont szerintem nagyon jól megvan írva a karaktere, szóval én azt nagyon szeretem. Kedvenc gonosztevő. Nem Voldemort. Nem tudom. Igazság szerint nem tudom, hogy most ez a kérdés arra vonatkozik-e, hogy kedvenc gonosztevő, mint akit legjobban utálok, vagy kedvenc gonosztevő, aki gonosz, de én mégis szeretem. Lehet, hogy a második, akkor talán Malfoy, mert hogy jó, de mondjuk Malfoy meg nem konkrétan gonosztevő, mert ő egy kicsit félresiklott így az útja, de egyébként ő nem konkrétan gonosz. De hogyha meg melyik karaktert utálom a legjobban, az egyértelműen Umbridge. Kedvenc férfi karakter, Sirius Black. Kedvenc tanár per professzor, Meggalagony, egyértelműen. Meggalagony a legjobb. És most ilyen feleletválasztós jön, tehát ilyen kettő közül kell választanom, hogy melyiket választanám. Megmosni Piton haját, vagy eltölteni egy napot Lockhart hencegését hallgatva. Nem megy az olvasás. Azt hiszem inkább szenvednék egy napig Lockharttal, mert mások hajához nyúlni nem. Na. Egy lelkes Bellatrix-szel, vagy egy dühös Mollyval párbajoznál? Dühös Molly legyőzne. Na, egyértelműen Bellatrix-szel inkább. A Roxford Express-szel, vagy a repülőautóval utaznál el a Roxfordba? Hát egyértelműen a Roxford Express-szel. Megcsókolni Voldemortot, vagy Umbridge-ot pezsgő fürdőben részesíteni? Hát attól függ, mert hogyha a Voldemortot játszó színész, tehát hogy úgy kéne megcsókolni Voldemortot, hogy mint azt a színész, is ezzel egyben, aki a filmben alakította, akkor persze egyértelműen a csókot választom.
Viszont szívesen megfürdetném Umbridge-ot pezsgőfürdőben, hogyha tényleg tűzforró vizet használhatnék mondjuk. Hippogriffen lovagolni vagy tűzvillámon repülni? Lóbolond létemre egyértelműen a lovaglást választom. Plusz hippogriff, ugyan már még repül is. A legjobb kombó. Van olyan karakter, aki iránt máshogy éreztél a filmekben? Szerintem én erre Pitont mondanám, mert az egyértelműen nálam pozitívum, hogy Alan Rickman játszotta, és Alan Rickman egy nagyon jó színész, szóval ő nagyon jól eljátszotta Pitont, és ez szimpatikus volt a karakterben. Szóval emiatt én speciál a filmekben jobban szeretem Pitont, mint a könyvekben. Van olyan film, ami szerinted jobb volt, mint a könyv? Van olyan film, amit nagyon jól megcsináltak, de a könyveket egyik se tudta tökéletesen visszaadni. Richard Harris vagy Michael Gambon jobb Dumbledore? Őkem be kell vallanom, hogy én szerintem úgy nagyjából egy évvel ezelőtt tudtam meg, hogy a második film után másik színész játsza Dumbledore. Tehát így éveken keresztül nekem nem tűnt föl, hogy ott volt egy színészváltás, amit tudom, hogy elég gázak minden, de tényleg nem tűnt föl egyszerűen, hogy az első két filmben full más ember játszott a Dumbledore-t, és én erre azt mondanám, ezt egyszer beszéltük is a nővéremmel, hogy az első két filmben Richard Harris egy nagyon jó Dumbledore volt, mert azokban a filmekben még nem volt annyi szerepe Dumbledore-nak. Tehát ott még tényleg ilyen idős, varázsló szerepben tűnt föl, és utána, amikor ugye másik színész lett Dumbledore, tehát Michael Gambon lett Dumbledore, akkor ugye Dumbledore-nak már több szerepe volt, meg olyan kevésbé tűnt öregnek a szerepe szerint is, szóval szerintem igazából az egy jó váltás volt, szóval én nem mondanám azt, hogy az egyik jobb volt, mint a másik. Tehát én azt mondom, hogy szerintem amelyik filmekben ők játszottak, hogy a saját filmjükben ők odaillettek. Tényleg nem tudok beszélni ma. És igen, és nekem tényleg évekig fel se tűnt a váltás. De igazából nem is tudom, hogy milyen lett volna mondjuk Richard Harris a későbbi filmekben, vagy Michael Gambon a korábbiakban. Nekem így tökéletes volt a szerep, vagy hát tökéletes volt Dumbledore alakítása a filmekben így, ahogy volt. Leszámítva a negyedik részben a tudjuk melyik jelenetet. Melyik az a dolog, személy vagy esemény, ami nem volt benne a filmben, de te hiányoltad? Nekem ami leginkább hiányzott a filmekből, az a házimanók meg a majom. Ahogy amikor Hermione ugye a házimanók megmentésén munkálkodik. Én azt hiányoltam mindig is a filmekből, meg persze van egy csomó más dolog is, de azt tényleg, mert a házimanók nagyon kevés szerepet kaptak a filmekben. És dobja a kedvenc karakterem kávé, úgyhogy ja. Ha átalakíthatnád valamelyik filmet, melyik lenne az? A hatodik, egyértelműen. Kivennék nagyon-nagyon-nagyon sok jelenetet, és mást raknék be helyette. Az érzéseid szerint melyik az a ház, amelyikbe te is tartozhatnál? Hugrabug. Melyik házba soroltak be Pottermore-on? Hugrabug. Olyan 100%-ig hugrabugos vagyok, nem is tudnék más házba beilleszkedni. Melyik tantárgy lenne a kedvenced? A legendás lények gondozása tantárgy lenne a kedvencem. Szerinted melyik a leghasznosabb varázsige, amit érdemes megtanulni? Suvickusz. Mert igen, nagyon hasznos lenne tudni, hogy csak így tényleg ennyit csináljak, és az egész szobám kitakarítsa magát. Melyik az a karakter, akivel azonnal összebarátkoznál? Szerintem Lunával jól kijönnék, mert Luna egy furcsa lány is. Szerintem így egymásra tudnánk találni, vagy Neville-lel, mert ő meg olyan kis visszahúzódó, aztán szerintem bele is jól ki tudnék jönni. Ha a tulajdonodban lehetne a halál ereké közül egy, melyiket választanád, a láthatatlanná tévő köpenyt, mert az a leghasznosabb, mint közül. Van olyan dolog, amit megváltoztatnál a könyvekben? Alapjáraton én nem szeretek így más regényekbe így gondolkodni, hogy mit változtatnék meg, mert ott az a történet, az úgy van, és én igazából nem érzem úgy, hogy jogom lenne belenyúlni és megváltoztatni, mert minden okkal történik minden könyvben, szóval én nem nyúlnék hozzá egyáltalán. Úgy érzem, az tiszteletlenség lenne így a Harry Potterrel szemben, meg J.K. Rowlinggal szemben is, tehát így én nem változtatnék meg semmit. Kedvenc tekergő James és Sirius és Lupi. Szóval Pettigrew kivételével mindhárma, a másik hármat, azt őket nagyon szeretem. Igazság szerint Pettigrew is van. Vannak olyan fanartok, amin Pettigrewt is szeretem, mert olyan kedvelhetőnek ábrázolják. De egyébként szeretem Pettigrewt, mielőtt az lett, aki.
Ha visszahozhatnál egy szereplőt az életbe, ki lenne az? Dobby. Egyértelműen Dobby. Halál, erekély vagy horcruxok? Hát halál, erekély, mert nincs kedvem nem tudom hány darabba szaggatni a lelkemet, az olyan nem annyira szimpatikus megoldás, hogy túléljem a halált. Ez volt a Harry Potter tag. A kérdéseket megtaláljátok a leírásba, hogyha esetleg nektek is lenne kedvetek vagy az összesre, vagy csak egy-kettőre válaszolni. Ezeket a válaszokat, hogyha szeretnétek, akkor kommentben szívesen elolvasnám, vagy hogyha van blogotok, vagy instátok, vagy akármitek, és belinkelnétek, ott is megnézem szívesen, hogy ti milyen válaszokat adtok erre a tagre. Plusz, közérdekű közlemény, valószínűleg a teljes londonos kis utazásomat nagyon aktívan Instagramon fogom dokumentálni, azon kívül, hogy megpróbálok vlogolni, szóval az Insta sztoriaim meg az összes Insta posztom szerintem így abban a 4 napban ilyen napi 10 poszt kb. Mindegyik London vagy Harry Potter stúdió, meg Insta sztoriba is ilyen nem lehet majd végig nyomkodni, úgyhogy ha valakit érdekel, akkor az vasárnaptól szerdáig csekkolja az Instagram fiókomat, amit megtaláltok a leírásban. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, hogyha tetszett, nyomjatok egy like gombot, és iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok, viszlát a következő alkalommal. Ja, és szerdán nem lesz videó, mert nem lesz alkalmam rá. De remélhetőleg szombaton meg már lesz, szóval egy hét múlva.